Mennyi áldást kaptál? Egyébként itt csatlakoznék minden bizonyságtételhez. A következő esküvőn már remélem táncolni is fogsz tudni. Ugye elhangzott az, hogy a műtőben, hogy van, én nagyon szeretek a műtőben lenni, nagyon jó dolog, hogy a műtőben lehet, de sokkal fontosabb, hogy igen, a Szent Szellem ott legyen a műtőben, mert akkor van igazi gyógyulás. Testvérek, gondoljuk végig a ma reggelünket, az ide érkezésünket, és megosztok veletek néhány élethelyzetet. Ma 3 kérdésre fogunk választ keresni, illetve 3 kérdést szeretnék odarakni a szívetekbe, és hogy Jézust hívjuk ehhez segítségül, mert hogy ebben is ő a mi nagy példaképünk. Néhány képet fölvillantok az elmúlt hétről, hetekből. Egyik nap egy bevásárló, nem központban, mert nagyobb üzletben voltam, és nézem a gyümölcsöket. Ugye mindig ott van a származási hely feltüntetve. Ősz van, testvérek. Magyarországon vagyunk, a Kárpát-medencén, a fantasztikus termőföldünkön a gyümölcseink. A következő kép tárul a szemem elé. Szőlő származási hely Spanyolország. Nektarin származási hely Olaszország. Banán származási hely Magyarország. Természetes. Igaz? Ugye? Milyen huszaság van abban a világban, abban az életben, amiben te és én nap mint nap szakadolunk menetelünk. Következő kép. Bejön egy gyermek a rendelőbe szokásos nem lelkesedéssel, hogy valamit szeretnék rajta elvégezni, és megüti az édesanyját. Azt nem mondom el, hogy mit csináltam volna vele szívem szerint, mert hogy az nem lett volna nagyon keresztényi, de elkaptam és megfogtam, és nagyon leszittam az édesanyja jelenlétében, hogy ilyet nem csinál. Érted? Élethelyzetekben meg kell mutatnunk, hogy mi van bennünk. Következő élethelyzet. Szeded össze vasárnap reggel a gyerekeidet. Ugye? Mekkora kihívás, mekkora szolgálat. Sorba rendezni egy gyereket, 2 gyereket, 3 gyereket, 6, 7, 8, 9 gyereket. Azért, hogy aztán megérkezzünk az Isten házába. És tudod, melletted ül valaki. És mit látsz rajta? Valami szomorítja, valami fájdalma van, vagy képes együtt érezni, együtt gondolni vele. Vagy látod, hogy kitörő öröm van rajta, hogy mosolyog. Tudsz-e együtt örülni vele, vagy irigykedsz? Tehát el fogunk indulni onnan, hogy ebben a világban élünk. Azért, mert Isten ide teremtett téged és engem. Ebben az évben, ebben az országban. Nem most teremtett ebben az évben, természetesen félreértés ne essék. Nem véletlenül vagy itt. És annyi emberrel találkozol, annyi lehetőséged van arra, hogy bizonyságot tegyél, és annyi lehetőséged van arra, hogy a kérdéseket föltedd magadnak, és Jézushoz hasonlóan próbáljál meg cselekedni, válaszolni. Lesz ma több egyszerű ige is, Máté 14:14. Nagyon jó, hogyha a fejezet és meg a vers is megegyezik. Máté 14:14. Amikor Jézus kiszállt, és meglátta a nagy sokaságot, megszánta őket, és meggyógyította betegeiket. Most szeretném, hogyha a 3 kérdés ki lenne vetítve egymás után. Ugye mi az első kérdés? Mit látsz? Jézus megérkezett valahova, kiszállt a csónakból, és meglátott valamit. Mit látsz? Mi a következő kérdés? Az, hogy mit érzel? Az, amit látsz, az mit vált ki belőle? Mit érzel? És ugye mi a harmadik kérdés? Hogy mindezek után mit teszel? Erről szól a mai reggel, és szeretném, hogy ez ott zakadt volna a szívünkben, egész héten, hónapban, évben. Mit látsz, mit érzel, és mit teszel? Ami miatt ez engem nagyon megfogott, az az, hogy Isten így adta az üzenetet, hogy ezt a 3 kérdést. Tehát nagyon szeretem, amikor Isten úgy valamit nagyon beleéget a szívembe. A másik, hogy ezzel sokat foglalkozunk, hogy nézzünk csak, vagy látunk is. Pintér Bélának is van erre egy fantasztikus jó száma az örök országban, hogy láss, ne csak nézz. Mikor mondtad utoljára, hogy én erre alkalmatlan vagyok? Ha Isten téged alkalmassá tett valamire, akkor ne mondd, hogy alkalmatlan vagyok. Mikor mondtad utoljára, hogy most nem alkalmas? Most nem érek rá, most nem vagyok olyan állapotban. Tudod, miért teszem föl ezeket a kérdéseket? Mert amikor Jézus megérkezik, és kiszáll a partra, ő nem a megdicsőülés hegyéről jött le. Nem beszélgetett Illéssel és Mózessel. Nem az Atya dicsősége jelent meg számára. Hiszen ha visszamész néhány verset, látod, hogy az unokatestvérét, Keresztelő János, Bemerítő János lefejezték.
Olyan állapotban érkezik meg egy új szükséghelyzetben, amikor neki is egy kis megpihenésre, egy kis nyugalomra lett volna szüksége. És nem mondja azt, hogy ez most nem alkalmas. Jézus Krisztusnak bemerítő János nem csak rokona volt, hanem szolgatársa is egyben. Ő készítette az utat. Hirdette Isten országának az elközeledését. Ő merítette be Jézust, amikor Jézus elindult a szolgálatában. És ezt az embert, ezt az unokatestvért, szolgatársat, barátot brutális módon egy tivornyázás közepette, csak azért, mert a bűnnek nevezte, lefejezi. Meggyőződésem, hogy Jézus csendre vágyott. Jézus semmi másra nem vágyott, csak hogy az atyával kettesben legyen. Semmi más nem volt benne, csak egy picit megpihenni. Nem tudom, temettél el a közelmúltban valakit. Veszítettél el vezetőtársat, barátot, családtagot, akár fizikailag, élet-halál kérdésben, akár kapcsolatilag, és ilyenkor csak pihenni vágyik az ember, elvonulni. De, ha egyszer Isten téged alkalmassá tett valamire, márpedig mindannyian, akik itt ültök, akik itt vagyunk, alkalmasak vagytok arra, hogy Isten szeretetéről és kegyelméről nap mint nap bizonyságot tegyetek. Bár van ideje a gyásznak, de van ideje az odafordulásnak és a kinyúlásnak. Jézus keze a kereszten erről beszél. És tudjátok, lehet, hogy ilyenkor nagyon rossz érzések vannak benned. Lehet, hogy csak egyedül akarsz lenni. Jézus is így akarta, de meglátta a sokaságot. Meglátta azt a sokaságot, akik még életben voltak. Akik még életben voltak. Testileg. De fizikai betegségek gyötörték őket, és szellemi sötétség volt az életükben, tehát szellemileg hullák voltak. De mégis, még tudtak járni, vagy már nem, de a szívük még vert. És Jézus meglátja a sokaságot. Tudod, a mit látsz kérdéshez kapcsolódik, hogy mit látsz, amikor reggel végig sétálsz az Angol utcán, és ez mit ébreszt föl benned? Ahogy érkezel ide, mit látsz? Lehet, hogy nézed az autókat, és azt fordul meg benned, hogy azért kellett már megint 2 kereszteződéssel arrébb állnom, mert a drága testvér beállt a helyemre. Ki mondta, hogy a te helyed? Hol van kiírva az autód rendszáma? Bosszankodunk, sétálunk, lepusztult házakat látsz itt a környéken. Szoktam látni vasárnap reggel is nyitva tartó kocsmát. Nincs is jobb idő arra, hogy az ember egy felessel, meg 2 felessel, meg néhány sörrel elindítsa a vasárnap reggelt, ugye? Mit látsz? Nagyon sok mindent látunk, de ezen lepusztult házak mögött, ezekben a dülöngélő, pusztuló életekben, vagy már életnek nem nevezhető, élettelen lényekben, az élet utáni vágyat kellene meglátnunk. És nem kell ennyire messzire menni, nézz körül a családodban, ki az, akiben az élet utáni vágyat te tudnád esetleg mederbe terelni. Mert ezt kellene látnunk. Olyan embereket, akiknek nagyon nagy szüksége van a mindenható Isten szeretetére, akiknek nagyon nagy szükségük van a kegyelemre, arra, hogy éljenek, vagy életben maradjanak. Életre vágyódnak, és ezt az életet te adhatod oda. És én adhatom oda, mert benned és bennem él Jézus Krisztus. Ha még nem, ha most úgy vagy itt, hogy nem tudod elmondani, hogy benned Jézus Krisztus él, akkor arra bátorítalak, hogy majd ne menjél úgy haza, hogy az igazi élettel találkoznál, akkor gyere ide az alkalom végén, és imádkozni fogunk érted, mert neked is életre van szükséged, és az élet királya itt van. Mi sem bizonyíthatja, vagy mi sem bizonyítja jobban Isten valóságos jelenlétét, hogy gyógyulások vannak. Igen, Isten meggyógyít megfázásból, fogfájásból, hála neki, de meggyógyít tüdődaganatból, és meggyógyít bizony szívizom pusztulásból. Isten csodálatos Isten. És Jézus ezt az Isten képviselte a sokaság felé, amikor megérkezett és kilépett a hajóból. Ma reggel be tudtad-e mutatni valakinek az élő Isten szeretetét? Ne válaszolj nekem, de magadban válaszol meg. Ma reggel volt-e egy ember a családodban, a gyülekezetedben? Vagy Józsi bácsi mondta itt az alkalom előtt imádságban, hogy valaki mellé ült és elmondta a problémáját, és Józsi bácsi pedig bizonyságot tett róla. Tehát volt-e ma egy ember,
legyen az ismerős vagy nem ismerős, akinek be tudtad mutatni, hogy Isten mennyire szereti őt, és hogy téged mennyire szeret. Tudod, az is kérdés, hogy látjuk-e egyáltalán a szíveket. Mert Sámuel ennek mondja Isten, Sámuel első könyve, 16. rész, 7. vers, hogy mert az ember azt nézi, ami a szeme előtt van, de a mindenható Isten a szíveket nézi. Hát látod te a szíveket, a lepusztult házak és a pusztulóban lévő életek mögött. Ez az a rész volt, hogy mit látsz, mit látod. Most tegyük fel azt a kérdést, hogy mit lát Isten, és milyennek lát engem Isten. Ez még mindig a látás, a meglátásnak a része. Tudjátok, hogy engem mivel döbbentett le Jeremiás próféta az elmúlt héten? És Isten, meg az ő párbeszéd, aki olvassa az útmutatót, szerintem tudja, hogy mire gondolok. Kedves testvérek, lapozzuk a Bibliánkat, vagy görgessük a Bibliánkat Jeremiás könyvének a 15. részéhez. Azért tetszik, mert Jeremiás egyébként olyan volt, mint mi azt mondjuk, hogy ő egy egyedüli próféta volt, szegény, sokat szenvedett, meg mindig csak arról profétált, hogy milyen nyomorúság lesz, meg mi jön majd a népre, nem nagyon tudott pozitívumokat fölmutatni, éppen ezért is maradt szegényként egyedül, és bizony sok szenvedésben volt valóban része. Fölismered magadban Jeremiás prófétát. Jeremiás próféta könyvének a 15. részéből fogok néhány verset felolvasni. 10. vers. Jaj, nekem, anyám már arra szültél, hogy perlekedjem és vitázzam az egész országgal. Aztán 17-18 és igazi szívből jövő kesernyés. Nem ültem vigadozva a tréfálkozó körében, magamra maradtam, mert kezed rám nehezedett. Bánattal töltöttél el, ugye itt Istennel beszélget, hogy te ismersz engem Istenem. Bánattal töltöttél el. Miért tart fájdalmam szüntelen, miért nincs gyógyulás súlyos sebekre? Olyan vagy hozzá, mint a csalóka patak, amelyben nincs állandóan víz. Ennyit Jeremiás síralmaiból. Egyébként ez nem Jeremiás síralmai, csak Jeremiás könyve, de tényleg. Gondold el, hogy hányszor panaszkodtál. Isten engem erre nagyon megtanított. És lehet, hogy ismerős ezt, amit mondani fogok, nem baj, légy őszinte magadhoz. Ó, Uram, én már a Hölgyes Endre utcában is téged szolgáltalak, na ott szolgáltalak csak igazán. De azóta sem érzem azt. Jaj, és azóta sem adtam lenni olyan szolgatásokat. Mondjuk még azért a Szugló utca is jó volt, ott is szolgáltalak. De, és az ifjúságig, én ott voltam az ifjúságiban. Minden ifjúsági órán és minden ifjúsági táborban. Ó, Uram, hát csak én akarok többet belőled. Csak egy legény van talpon a vidéken. Az is én vagyok. Gondolj bele, hogyha bejön ide egy ember, aki még soha nem vallott Isten szeretetéről, meg úgy Istenről se különösebben, de betér. És egy ilyen beszélgetés meghallgat, ezért legyünk őszinték, ezt nem titkon szoktuk elmondani Istennek, hanem megosztjuk egymással. Szerintem milyen bizonyság ez neki? Rohanni fog előre már 9-10-kor, hogy itt van az élet, igen, megoldás minden bajomra, meg akarok térni most. Dehogy is. Hát hagyd abba a panaszkodást. A múlton semmit nem tudsz változtatni. A jövő meg még nagyon előtted van, tehát a jelen pillanatban próbáljuk meg a legtöbbet kihozni abból, amit ki lehet hozni. Így most. Nem azt mondom, hogy élj a már. De a pillanatot valóban éld meg úgy, hogy az Isten dicsőítő pillanat legyen. Hogy az gyógyulás legyen és gyógyítás legyen. Hogy az örömhír legyen és felemelő üzenet legyen valakinek. Egyébként ez mindig az nem. Tehát én már jártam a Hölgyes Endre utcába, és nagyon jó volt. Ott kezdtem pályafutásomat 2 éves koromban. Arra még nem emlékszem, de azért pár év múlva már vannak emlékeim. Én jártam a Szugló utcában is. Én részt vettem az ifjúságban, tehát ez mindig az, amit elmondtam. Csak tudod, mi az érdekes? Hogy Isten nagyon unja a panaszkodásainkat. Én ezt nem egyszer, nem 2-szer mondtam el. Csak olvastam egy nagyon jó idézetet, hogy én egy hibát nem szoktam 2-szer elkövetni. Legalább 4-5-ször. Hogy biztos legyek benne. Hát én még a Négöknél is többet panaszkodtam testvérek, de Isten leállított. Az elengedés évében nagyon leállított. És amikor eljutottam oda, hogy Jeremiásnak mit válaszolt Isten, hát kedveseim, nagyon meglepődtem rajta. Jeremiás panaszkodik tiszta szívéből. Erre Isten mit szól neki? Erre így szólt az Úr. Ha megtérsz, megengedem, hogy újból szolgálatomba állj. Ha értékes dolgokat beszélsz, értéktelenek helyett, akkor szószólón lehetsz.
nekik kell hozzátérniük, nem neked hozzájuk. Én nagyon megdöbbentem ezen. Jeremiás Isten igaz profétája volt. Az egyetlen igaz hang volt abban az időben, méghozzá olyan hang volt, amit nem szeretett senki, mert én mondtam, a pusztulások profétát, ezt kapta Istentől, mert a nép nem volt hajlandó megfelelően változni, Istenhez visszafordulni. Nem veregetni meg a vállát. Nem mondja azt, hogy persze, hanem egy ilyen kemény üzenetet mond. Tudod, amikor fölidézed magadban a dicsőséges múltat, akkor ne számíts arra, hogy Isten azt fogja mondani, hogy jól vagyon, jó és szű szolgám. A múltban élhetsz ezt át. Nincs ennek realitása. Nem fog téged sajnálni, nem fog pátyolgatni, és engem sem. Hát ezért ne panaszkodj, és ezért ne panaszkodj. Írd ki Jeremiás igéjét. Ezt a Jeremiás 15-19-et. Erre így szólt az Úr, ha megtérsz. Milyen kemény üzenet ez? Jeremiás igencsak meg volt térve. Igencsak jó kapcsolatban volt a mindennapú Istennel, akitől az üzenetet kapta, vette és átadta. Ha megtérsz, szól ez nekem, és szól ez neked ma reggel. Ha megtérsz, akkor majd adok újra üzenetet a szádba. Olyat, ami építésre való. Értékes dolgokat beszélsz majd az értéketlen helyen, akkor szószóló lehetsz. Nagyon fontos ez. Tudjátok, azért kell ezt szem előtt tartanunk, mert ahogy látom, ebbe a hibába rendszeresen beleesünk. Éld meg azt, hogy most itt vagy jelenlétében Istennek. Éld meg azt, hogy te az életed minden percében Isten jelenlétében élhetsz. És Isten jelenlétét bemutathatod a családodnak, bemutathatod a melletted lévőnek, bemutathatod a teljesen ismeretlen melléd ülőnek, mert erre vagy elhívva. Amikor Jézus kiszállt a hajóból, voltak, hogy biztosan ismerősök, de a nagy része ismeretlen ember volt. Szükségben lévő ember, mégis megmutatta Isten szeretetét. És tudod, nem ő változott meg, mert a Zsidók középlevél 13. részében olvasok arról, jól ismeritek, hogy Jézus Krisztus tegnap és ma és mindörökké ugyanaz. Tehát valószínűleg bennem változott valami, hogyha már csak a panaszkodásra van erőd, de ezért örülök a bizonságtételekre. Mert nem mondhatod, hogy Isten nem cselekszik, hogy Isten nincs itt, dehogy is nem. Ő ugyanúgy Isten a mai napig is. Ha úgy érzed, hogy nincsenek Istennel élményeid, akkor tudjad, hogy nem ő változott meg. Keresd meg, hogy mi az, ami távol tart téged Istentől. Ő nagyon vár, nagyon szeretne már neked újat adni, de keresd meg. Lehet, hogy a panaszkodás az. És én sem akarok csak ilyen nem annyira pozitív dolgokról beszélni. Tudod, mit lát még Isten? Mert látja ezt is. Isten lát téged. Például ebben a pillanatban is, hogy nem csak téged lát, hanem a szívedet is látja. Azt is tudja, hogy mi van a fejedben. Hogy élő vágy van-e arra, hogy még jobban megismerd őt, vagy még többet kapjál tőle, vagy pedig égő vágy van benned arra, hogy álomra hajtsad a fejedet. Tudom, hogy ha valamit az ember megtanul, és utána rögtön alszik, akkor az jobban bevésődik. Ezért nagyon jó technika, de kérlek, ne aludj el! Mert Isten üzenetet akar neked ma reggel is adni. Azt akarja, hogy éljél már végre vele valódi életet, ami bizonyságtevő, szerető élet, egy kiteljesedett élet. Isten látja azokat az embereket, akik lehet, hogy nehezen mozognak, de vasárnap reggel jönnek ide, és odaszánják az idejüket, a fáradtságukat, a testüket, és jönnek. Olyan embereket is lát, akik jönnek ide, és akiknek, ha akarnád, sem tudnád elfoglalni az autó parkolóhelyét, mert nem autóval jönnek, hanem minden ilyen jellegű terhet is vállalnak. Látja azokat az embereket, akik nem 10 perccel a dicsőítés elkezdése után érkeznek meg, hanem egy órával az Isten tisztelet kezdet előtt itt vannak, hogy a dicsőítésre készüljenek, ami ugyan Istennek szól, de érted és értem, úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon áldott dolog, hogy van ez a szolgálat, mert az imádás is közelebb visz Istenhez. Szintén korábban jönnek azok a testvérek, akik kint imádkoznak hűségesen, vasárnap reggelenként, az alkalomért, az Isten tiszteletnek az áldásaiért, a szolgálattevőkért, a misszionáriusainkért, a gyülekezeteinkért, az aktuális nehézségekért, betegekért. Tudod, Isten mindezt látja. És bátorítalak téged, hogyha úgy érzed, hogy jövök minden kedden, minden vasárnap, és még nem látom, hogy itt tömegek mozdulnak meg, Isten nagyon gyönyörködik benned, és a hűségedet megáldja,
És Isten nagyon szereti a hűséges embereknek az odaszállását. Ha pedig még soha nem vettél részt a vasárnap reggeli imádkozáson, akkor gyere! 20 perccel az alkalom kezdete előtt, és szeretettel látok. Emeld föl te is, már ott Isten nevén. Tudod, milyen fantasztikus úgy bejönni Isten tiszteletre, hogy nem még a guruló autóból ugrasz ki, hogy a dicsőítés vége előtt még helyet foglaljál, mert ül már mindenki cikire ülni, hanem hogy itt vagy egy 20 perccel korábban. És nem a másikat nézed, hanem már Istenre nézve jössz be. Hidd el, hogy ez óriási áldás. Tehát Isten gyönyörködik az ilyen odaadó hűséges szolgálaton, és legyünk ebben minél bátrabbak. Ez volt a mit látsz témakör. Ezek után, hogy Jézus látta a sokaságot, az írja az ige, hogy megszánta őket. Ugye ez azért fontos, mert amikor látunk valamit, valakit, egy élethelyzetet, egy ember, akkor valamilyen érzések kialakulnak bennünk. Ezek lehetnek negatív érzések, és lehetnek pozitív érzések. Én úgy láttam, hogy mind keresztények, főleg a keresztények, nem keresztények is, de főleg a keresztények nem szeretünk az érzésekkel foglalkozni. Van, aki mindig mindent az érzéseinek rendel alá. Most jól éreztem magamat az Isten tiszteleten, most nem érzem jól magamat. Van, aki meg annyira fél ettől, hogy az érzéseink befolyásoljanak, de nem is beszél róluk, és meg sem engedi saját magának sem, hogy bármit is érezzen Isten jelenlétét. Akár egy imagkörön, akár egy beszélgetésben, akár egy dicsőítés alatt. Én úgy gondolom, hogy a helyén kell kezelnünk az érzéseinket. Ha a Szent Szellemmel nagyon jó kapcsolatban vagy, ha Istennel mindennapi a kapcsolatod és közel vagy hozzá, közel van hozzá, akkor az érzéseid igen állhatnak Isten szolgálatában. Jézus megszánta ezeket az embereket. Ő nem félt az érzéseitől, mintha bűn lenne. Ő tudta, hogy mi lenne az ő egyéni szükséglete, de ezt alárendelt, és azt mondta, hogy én látom ezt a társaságot, hogy szükségük van Isten gyógyító kegyelmére. Nem lesajnálta őket, hanem egy szerető kezet nyújtott felé. Azt a szeretetet mutatta be, amit ő a kereszten is megmutatott, és egyébként a tevékenysége alatt minden napon megmutatott. Ezt a szeretetet te be tudod mutatni, ugyanis Jézus erre hívott el bennünket. Amikor elment, akkor azt mondta, hogy tegyetek tanítványokká minden népeket. És amikor vissza fog jönni, akkor szerintem kíváncsi lesz arra, hogy mennyire vettük komolyan az ő kérését. Lehet ez missziós parancsnak mondani, mert az. De a parancstól is szoktunk félni. Egyébként teljesen mindegy, hogy hívod, csak töltsed be. Tehát mit fogsz neki mondani? Igen, nagyon komolyan vettem, annyit imádkoztam. Ez fantasztikus, apa, ne hagyd. De kérlek, hogy mozdulj meg. Kérlek, hogy nyisd ki a szádat, amikor annak van itt az ideje. Kérlek, hogy nyújtsd ki a kezedet, amikor annak van itt az ideje. Tudjátok, én nagyon az egyéni evangelizációnak a híve vagyok, hogy éljünk úgy, hogy evangelizáljuk az embereket. De nem tudsz a végtelenségig úgy élni, hogy nem szólalsz meg. És nekem is van olyan barátom, akivel kapcsolatban egy jó hónappal, másfél hónappal ezelőtt érett meg bennem az a gondolat, hogy én már megélem felé évek óta, hogy Isten mennyire szeret. Én évek óta bemutatom, hogy Isten az szeretet, és hogy mennyire szeretem én is Isten. Tudja is róla. De még soha nem szegeztem neki azt a kijelentést, hogy már pedig neked Istenre van szüksége. És amikor ezt megértettem, mert ezt Isten megértette velem, talán egy reggeli ilyen munkába menetel alatt, akkor belém hasított, hogy húha, ez azért kockázatos. Tehát az ember ugye nagyon jól tud társasági életet élni, grillezni, teniszezni, kirándulni, nyaralni együtt bárkivel, de azért ez eléggé kemény beszéd. És akkor ahogy morfondíroztam magamban, akkor Isten eszembe jutatta azt az igét, hogy tőled kérem számon az ő lelkét. Nincs menekvés. Ha ennek az embernek véget ér az élete, akkor te mondhatod azt, hogy jaj, de nem láttam, elérkezettek az időt. Jaj, de jobb volt a grillezés, mint az ilyen jellegű bizonyságtétel. Akkor Isten azt fogja mondani, hogy nem érdekel, mert az ő lelke rajtad száll. Megélted, igen, tökéletesen, ügyes van. De tudja, hogy rám van szüksége. És határoztam, hogy meg fogom neki mondani. És tudjátok, onnantól kezdve, hogy ezt megéreztem, hogy ezért a felelősség nagyobb, mint a cidri bennem, akkor azt mondtam, hogy csak azért is. Hogy erről is van egy nagyon jó, csak azért is áldom én a mennyei Urat. És sikerült összehoznom egy vacsorát, leültünk beszélgetni, vittem neki egy CD-t, amit Pintér Béla barátunktól, ami nem véletlenül volt egyébként, mert ez is egy célzatos CD-s ajándék volt. Azt mondtam neki, hogy figyelj, el kell nekem mondanom valamit 2-3 mondatban.
Minden megvan az életedben, neked egyedül Istenre van szükséged. És meghallgatott. És utána és hozzátettem, hogy ha bármilyen tudok segíteni, beszéljünk, kész vagyok rá. És tudjátok, mi volt a fantasztikus? Hogy meghallgatott, utána beszéltünk még sok témáról, megvacsoráztunk együtt, és ugyanúgy váltunk el barátként, mint már oly sokszor az elmúlt 5 évben. Hogy Isten az elhintett magot hogy fogja használni, és mikor fogok imádkozni ezért az emberért, mert megtér, még nem tudom. De szeretnék én imádkozni érte, és szeretném én bemeríteni. Legyen így, ha Isten is így akarja. Nem tudom, hogy mikor fogja Isten megadni azt az örömöt, hogy őt is itt láthatom, vagy Isten népek között. De elvégeztem, amit Isten nekem adott. És miért ezután? Ugyanúgy megélem Krisztust, amikor találkozom. Ugyanúgy bizonyságot teszek a tetteimmel, és ha szólnom kell, szólni fogok. Tehát az emberi kapcsolatai, a helyzetek, a nehézségek kiváltanak belőled valamilyen érzést, ez legyen a szeretet, óriási érzés, és az odafordulás, óriási érzése. Milyen érzések vannak benned ma reggel? Vagy egyáltalán, hogy megérintsen téged Isten igéje? És megemlítettük itt a korábbiakban, hogy ugye van, hogy a másik valamit jobban csinál. Van benned irigység? Bármire. A civil életedben, vagy a gyülekezetedben. Ha irigység van benned, az nem jó. Ha rád irigy valaki, az sem jó. De szeretnék egy szintén találó mondást felolvasni nektek, akármelyik oldalon is vagy. Ha nem vagy egy oldalon sem, akkor csak jegyezd meg, fogsz találkozni irigykedő emberekkel. De ha bármilyen oldalról érintett, akkor figyelj erre a mondatra. Az irigység az elismerés legőszintébb formája. Maradjon bennünk. És tudod, mit látsz, mit érzel, és ezek után jön a nagy kérdés, hogy mit teszel. És én azért örülök ennek a sok gyógyulásról szóló bizonyságtételnek, mert mi gyógyításra vagyunk elhívva. Te is és én is. Jézus meglátta a sokaságot, megszánta őket, és meggyógyította a betegeiket. Ezt olyan természetességgel írja le Isten igéje, ahogy én szeretném megélni. És meggyógyította a betegeiket. Igen, mert ezekkel a bajokkal jöttek hozzá. És itt egyébként nem állt meg Jézus, de majd oda is eljutunk, hogy mi lesz a ráadás. Meggyógyította a fizikai bajaikat, és utána beszélt nekik Isten országáról. Isten szeretetét bemutatta fizikai módon, és utána beszélt róla, hogy mit jelent Isten szeretetében, kegyelmében élni. És tudjátok, ez a gyógyítás nekem amúgy is egy veszőparipám, nagyon szeretem. Pont azért, mert tudom, hogy Isten gyógyít, és eszközök vagyunk az ő kezében. És volt a héten egy nagyon kedves élmény egy 3 éves kisfiúval. Az operált gyermekek nagyon különböző módon ébrednek föl az altatás után. Általában 1-2 óra még kótyagosan telik, de utána úgy visszatérnek a mindennapokba, és nagyon különbözően ébrednek. Van, aki tombol, van, aki dobálja magát, sír, hát van, aki emlegeti az édesanyánktól kezdve mindenkit, tehát sajnos ilyennel is találkozunk, szókincs mindenkinek a fantáziára bízva, de ne tévedjetek el itt. És van, aki meg békésen ébred. És az egyik héten operált betegem, olyan kb. 2 órával a műtét után oda mentem hozzá, megnéztem, hogy jól van-e. Hát azt mondja nekem, hogy tudod, egyébként én is orvos vagyok. Szoktam infúziót adni, injekciót adni, tehát én is orvos vagyok. Hű, mondom barátom, ez igen, ez nagyon jó. Olyan tiszta volt a srác, hogy csak csoda. És annyira megérintett ez, hogy egy 3 éves gyereknek, miután megoperáltuk, esetleg még fájdalma is van, azt mondja, hogy én is orvos vagyok. Hát itt nem volt másnál, mint még elbeszéltem a sebészkedésre. Azt mondtam, hogy figyelj, az infúzióadás, egy egyszerű fantasztikus, egy jobb dologban ennél operált meg a betegeidet, de az lesz majd az igazi töké. Jézus meggyógyította a betegeiket. Ilyen természetes módon. Megadta azt, amire szüksége volt a testnek, és utána megadta azt, amire szüksége volt a léleknek, a szellemnek. És tudod, azt te döntöd el, hogy gyógyítasz a jelenléteddel, vagy pedig ártasz. Hogy a jelenléted az valóban Isten szeretetét és Isten gyógyító szeretetét fogja közvetíteni, vagy megbetegítesz, pusztítasz vele. Ezt te döntöd el. Én úgy gondolom, hogy nem kell egyből béke Nobel-díjas Teréz anyának lenned ahhoz, hogy lehajolj az elesethez.
de megvan az a területe az életednek. Lehet, hogy ez a munkád. Lehet, hogy ez a gyülekezeti szolgálatod és a családi szolgálatod. Lehet, hogy a szomszédét között betöltött funkció, de tudd azt, hogy neked van feladatod. Neked van feladatod. Olyan nincsen, hogy nincsen feladatom. Szintén egy jó megfogalmazást találtam. Mindig is néptáncos akartam lenni, de rá kellett jönnöm, hogy én táncolok, olyan nép nincsen. Na hát, kedveseim, ez nem hozzáállás Isten országában. Tehát ne mondd azt, hogy én dicsőítés vezető akarok lenni, mert ha Isten rád ezt a szolgálatot bízza, oda fogja adni. De ha esetleg nem akkor a talentum, a hangod vagy a zenei tehetséged, de tudsz sütni, tudsz szeretettel átölelni, vagy tudsz igét hirdetni, akkor értsd meg, hogy Isten neked milyen talentumot adott. Találd meg azt a népet, ahol a te táncod lesz a követendő és az áldás. Azért fontos ez, mert Jézus mindig megtalálta. Mindig tudta, hogy kinek mire van szükség, és így tudja ma reggel is, hogy neked mire van szükséged. Arra van szükséged, hogy megértsed, hogy miért jött el ő. Mit látsz, mit érzel, és mit teszel. Tudjátok, mi volt ebben a Máté Evangélium 14. részben a ráadás? Azon túl, hogy Jézus meglátta a szükséget, megszánta őket, és megcselekedte azt, amire szükségük volt, még meg is etette őket, hiszen utána az emberek köré gyűltek, hallgatták, amit mondott, és talán 5000 embert vendégelt meg. Úgy szoktunk erről beszélni, hogy az 5000 ember megvendégelése, de nagy csoda. Igen, óriási csoda, de hogyha figyelmesen olvasod Isten igéjét, ez csak a lezárása volt annak, amiért Jézus jött. Másik nagyon jó ige, Máté 14:14, a másik nagyon jó ige, a János 10:10. Mit mond Jézus, miért jött el? Hogy életük legyen, és bőségben éljenek. Erről szól a bőségben élés. János 10:10 lesz az az ige. Élet és bőség. Életet adott, sőt a bővölködés is mellé tette, mert még az ennivalóról is gondoskodott. De most a mai reggelen nem ez a fő attrakció, nem ez a fő áldás, hanem az, hogy meglátta, megszánta, és meggyógyította a betegeket. Tudjátok, én azt szeretném, hogyha benned és bennem ez a hozzáállás lenne. Hogy meglátod, megérzed, és megcselekszed. És akkor bővölködni fogsz, mert Isten mindenről gondoskodni fog. Szeretném, hogyha most már úgy folytatnánk dicsőítéssel az alkalmunkat, hogy felolvasok egy ige szakaszt, de előtte nézzünk végig még néhány diát, arról, hogy mit látunk, mit érzünk és mit teszünk. Nézzük meg, amit látsz, és nézzük meg, hogy mik jönnek ki még utána. Láthatod a szükséget, és mehetünk folyamatosan tovább, mert egyenként fognak előtűnni. Láthatod a fájdalmat, láthatsz meg nem értést, vagy egyet nem értést, és láthatsz elutasítást. De ezek a negatív dolgok, másik oldal. Láthatsz örömöt is, és akkor együtt kell örvendezned az örvendezővel. Láthatsz áldást, és akkor abban kell hálásnak lenned. Láthatsz szeretetet, és az is emel téged. És lássál lehetőségeket mindazokban a helyzetekben, amikben Isten belevisz téged. Mehetünk tovább. Mit érzel ilyenkor? Természetes, hogy érezhetsz szánalmat, szomorúságot, megeshet a szíved. Érezhetsz tehetetlenséget is, de légy őszinte akkor is Istenhez. És mit érzel, amikor valóban áldásokban jársz, vagy már fölismerted a lehetőséget, tettvágyad, erőd, és te is hálaadással fogsz odakorulni Isten trónja elé. És két lehetőséged van, hogy mit teszel, az utolsó diát nézzük meg. Vagy cselekszel, hogyha szükséget látsz, vagy pedig gyönyörködsz Istenben. És most ennek van itt az ideje, hogy észrevedd, hogy mire hívott el Isten, és gyönyörködjél vele. Megkérem a dicsőítő csapatot, hogy jöjjön föl. És közben arra fogom kérni a vetítő testvért, hogy az utolsó diát tegyen föl a 3 kérdéssel, és ne vetítsétek ki az igét, hanem álljatok föl, és miközben már a zene elindul, szeretném nektek felolvasni a Filippi beliekhez írt levélből, a második részből az első 11 verset. Az igére figyeljetek, és arra, hogy Isten mit akar hozzá szólni ezzel a 3 kérdéssel ma reggel. Hogy merre kell tovább indulnod, hol kell bemutatnod a mindent elsöprő szeretetet. Ha tehát van vigasztalás Krisztusban, ha van szeretetből fakadó figyelmeztetés, ha van közösség a lélekben, ha van irgalom és könyörület, akkor tegyétek teljessé örömömet azzal, hogy ugyanazt akarjátok, ugyanaz a szeretet legyen bennetek, egyet akarva ugyanarra törekedjetek.
Semmit ne tegyetek önzésből, se hiú dicsőségvágyból, hanem alázattal különbnek tartsátok egymást magatoknál, és senki se a maga hasznát nézze, hanem mindenki a másokét is. Az indulat legyen bennetek, ami Krisztus Jézusban is megvolt, mert ő Isten formájában lévén nem tekintette zsákmánynak, hogy egyenlő Istennel, hanem megüresítette önmagát, szolgai formát vett fel, emberekhez hasonlóvá lett, és magatartásában is embernek bizonyult. Megalázta magát, és engedelmeskedett mind halálig, mégpedig a kereszt halálig. Ezért fel is magasztalta őt Isten mindenek fölé, és azt a nevet adományozta neki, amely minden névnél nagyobb, hogy Jézus nevére minden tér meghajoljon, mennyeieké, földieké és föld alattiaké, és minden nyelv vallja, hogy Jézus Krisztus Úr, az Atya, Isten dicsőségére. Amen.